ta ta tan ding te ta ka ding ta tak ki ding ka tak ki ta ka ding ta ti ge ta tak ki ta ka ding ka ding ta ki ta ka ding ta ki ta ding ta tak ki ta ka ding ta datre ki dekhte kata ka dekhi na taka dekhi taka taka dekhi taka dekhi taka dekhi taka taka dekhi taka dekhi taka dekhi taka dekhi taka dekhi Az egy nagyon más dolog, amikor valaki nyugati születésüként fordul az indiai klasszikus zene felé. Az én esetemben is ez történt, és hát gimnazista voltam 16-17 éves, amikor az első akusztikai élmény ért. És az egy revelatív felismerés volt, amire mind a mai napig úgy emlékszem, hogy ilyen villámcsapásszerűen abszolút megfogalmazódott bennem, hogy hát ez valami döbbenetes dolog, semmit nem értek belőlem. Ezért mondom, hogy akusztikai élmény, elsősorban emocionális, első hatásként, és azt éreztem, hogy a villámcsapás itt ért, hogy egész életemben ezt fogom csinálni. Nem tudom még, hogy, miként, mi módon, ahogy említettem, hogy ez 1979-ben volt az akkori Magyarországon, hogy fogok én Indiába eljutni, tehát nem foglalkoztam a praktikus részével, de tudtam, hogy ez lesz az életem. És ez egyrészt valami borzalmas teherként nehezedett, nem másrészt meg egy megnyugulást adott. Az indiai klasszikus zene az a világ utolsó fennmaradt úgynevezett élő zenei nyelve. Ez attól élő, hogy én holnap összetalálkozom egy tablással Új-Delhiben, leülök vele egy koncerten játszani, anélkül, hogy bármit megbeszéltünk volna. Mert ő is tudja, hogy mit fogunk játszani, mi lesz az, hogy kell reagálnia, én is tudom. Ettől élő a dolog. Ravi Shankar ismertem meg először személyesen, egy nagyon komoly zenei vizsgát tettem nálam, és egy hónappal később Németországban, Stuttgartban, ott már várt engem Alarakha a szállodai szobájában, Ravi Shankar említést tett rólam, és meghallgatott Alarakha, és azt mondta, hogy jól van, gyere. Ennyi, elfogadott, ami egy nagyon nagy dolog. És hát ez tartott tovább. A 90-es években is sok minden történt velem, de hát tulajdonképpen ez zajlott, és ez töltötte ki, és tölti ki mind a mai napig az életemet. Rábeszéltem a Zeneakadémiát, hogy nyisson klasszikus indiai szakot, és azt a Péter oktassa. És én hajlandónak mutatkoztam erre minden szkepszisemmel együtt, hogy ebbe belevágjunk, és 2 évvel ezelőtt megvalósult. Egy tantervet kellett összeállítanom az egésznek a metodikájáról, és végül is áldását adta rá rektor úr is, és elindult. Úgy gondolom, hogy bármilyen klasszikus zenének hasznára van az a fajta gondolkodás, ami a tradicionális indiai zenéből nyerhető. A tabla azért fantasztikus hangszer, és az annak köszönheti a népszerűségét, hogy annak ellenére, hogy 2 részből áll, ez így egy. Tehát így önmagában így nem mondjuk azt, hogy tabla, meg nem látni ilyet, hogy így játszanak majd csak egy bajánon, vagy csak egy dajánon, mert ez így egy hangszer, mint ahogy hegedű versenyt sem lehet meghallgatni vonul nélkül, csak piccikátóval, hanem csak együtt. A különlegessége az nem másból fakad, mint hogy ez a két test, ez két külön nemű anyagból áll. Tehát ez így belül, ezt úgy képzeljétek, hogy körülbelül idáig üreges, így ki van esztergálva, egy olyan centi vastag a fala, és ezt borítja ez a különleges bőr. Ugye ezek az indiai bőrfelületek, amit purinak nevezünk, ezek több rétegűek, és ezt még pluszban fedi ez a furcsa membrán, ez a fekete dolog, amit sianynak nevezünk. És ettől van az a különleges, hosszan lecsengő zenei hangja, ami az indiai hangszereknek, ütőhangszereknek a sajátja. Én arra biztattam Pétert, hogy olyasmit csináljon, ami nem csak az ütősöket érdekli. Tehát úgy képzeltük, hogy legyen egy indiai klasszikus zene, ami valóban bárkinek szólhat,
Mert maga a tablázás az már azért mégis valamit előfeltételez. Tehát az mondjuk szerintem az ütőhangszereseknek valamelyest könnyebben. Nem mondanám azt, hogy könnyű, hiszen a tabla játék technikája az, az teljesen más, mint a klasszikus ütőhangszereké. Tehát, de mégis úgy gondoltam, hogy az ütőhangszeresek hogy mondjam, természetesebben tudnak erre ráállni, mint valaki, aki soha életében nem ütött rá egy ütőhangszerre. Azt találták ki, ki tudja mikor és kicsodák a múltban, hogy az emberi kéz arra alkalmas, hogy egy megfelelő új technikával ezek a rétegek egymástól elkülöníthetőek. Vagyis különböző hangmagasságok szólaltathatók meg, figyeljetek ide. Vannak az úgynevezett hosszan lecsengő kullaütések, mint a tá, tin, tú, ugye? Ez például más hangmagasság hallja. Mint ezek a zengő, csengő ütések, még vannak a csillapított bandütések, t, ré, t, tak, ennyi az egész. És a bal kézben is g, kat, ennyi az egész itt is, és ezeknek a kombinációi. Tehát én a Pétert mindig úgy tartottam számon, mint egy olyan embert, akit én mindig azért tiszteltem, mert valami hallatlan kitartással olyasmit művelt és olyasmit tanult, ami látszólag távol áll a mi kultúránktól, de az ember egy picit utána megy, akkor kiderül, hogy azért ez nem egy átidalhatatlan távolság. Ő egy olyan zenei kultúrából jött, amit Magyarországon a Zeneakadémián, amikor elvégeztem a Zeneakadémiát, nem tapasztaltam eddig. Úgy tapasztaltam, hogy zeneirodalom órán volt róla szó, de igazából hallgattunk is zenét, indiai klasszikus zenét, de tehát úgy felvételről nem tud annyira megérinteni ez a fajta zenélés, mint amikor az ember látja ezt. Tá és a G együtt, egyébként nagyon logikus. Tá és a G, dá. Ugye már is megvan az első hangunk a tintából, dá. Tin és a G, din. Dá, din. Ti és a G, logikus rend, mi lesz belőle? Ti. Mindig megőrzi azt a magánhangzót, és egy D-betűvel más hangzóval kezdődik. Ennek analógiája van. D és G. D. D. Aha. D. Ez az alap ABC. Na most ugye ezekből aztán össze lehet gyúrni mindenfélét. Azt mondjuk, hogy titekat. Dha, titekat. Dhardá, titekat. Stb. Tehát elkezdjük időben őket elhelyezni, struktúrálni. Persze akkor tudjuk, nem úgy a semmiben, időben, ezek így önmagában most lebegnek is a szótagok, hogyha tálán van, onnan kezd a dolog izgalmassá válni, hogy ez tálán belül hogy jelenik meg. Észak-Amerikában az, hogy valaki egy egyetemen foglalkozik indiai zenével, vagy foglalkozik indonész gamelán zenével, ez tök a legtermészetesebb dolgok közé tartozik. Tulajdonképpen nekem ez nem volt természetes, hogy ez itt miért nem természetes, és pontosan ezért szerettem volna ezt a lépést megtenni. A Zeneakadémián meglett ez direkt hirdetve a klasszikus ütőhangszereseknek, hogy lesz egy ilyen fakultáció, és hogy ez nekünk így különösen nagyon hasznos. Már engem először is nagyon érdekelt az intézen, és nagyon megörültem, hogy így iskolai kereteken belül lehet ezt tanulni. Nem véletlen, hogy ezek így jöttek létre, és hogy ezek a tálák jöttek, és ilyenfajta artikulációs, ilyenfajta előadás. Módban. Nincs meghatározva, hogy milyen BPM, tehát hogy az előadóra van bízva. Az adott rágát hogy szeretné énekelni, vonni, pengetni, nem tudom, csoda fújni, teljesen rá van bízva. Ő dönti el, és ugye a dinamikus fokozás elve szerint, ami az előadást jellemzi, hogy a nagyon egyszerűtől, a nagyon lassútól, a gyors felé haladunk, ott rá van ez bízva, hogy ezt ő tagolja, és ő dönti el, hogy milyen típusú kompozícióval kezdi az előadást, már hogy az állába bevezető tétel után, milyen tempóban, milyen tálában, azt ő hogy fogja növelni azt a tempót, milyen hosszú előadást tervez. Ami persze az, hogy tehát prekoncepció van, és valamit tervez, az közben változhat.
és ez nagyon emberi, és ezt mindig hangsúlyozom nektek, hogy nagyon sok dologtól függ, hogy milyen az időjárás, hogy zavarja egy rigófüttye, hogy tudott-e reggel székelni, és stb. És mindenféle profán dolgok is bejönnek ebbe, vagy hogy milyen a tablák kísérője, lehet, hogy rossz kedve van, lehet, hogy gyűlölik egymást, akkor az egészből elege van, akkor tálát vált, és izzé, és stb. És befejezés, hazamegy. Tehát lehet egy nagyon rossz előadás, és pedig ő tökéletesen alkalmas erre a dologra, de valamiért nem jön össze. Aztán van, amikor megtörténik a csoda, és összejön. Mester-tanítvány viszony, ez számomra mindig egy ilyen ideális valami volt, amire mindig egy kis vágyakozással gondolok, és azt hiszem, hogy a Péter pedig ezt belülről pontosan tudja, hogy ez mit jelent. Sokat beszélt arról, hogy milyen kapcsolat van egy tanár meg egy tanítvány között, egy mester és tanítványa között, és hogy ez mennyiben tér el az európai hagyományoktól. És nekem ez nagyon tetszett, és igyekeztem én is úgy tanárokat választani magamnak, hogyha magántanárokról volt szó, hogy teljesüljön ez a kis bensőségesebb, meg természetesebb viszony, és ne legyen ilyen tanszagú az egész, mert ilyen zenét nem lehet úgy tanulni szerintem. És ennek tudatában és fényében akkor érthetővé válik az mindaz, amiről itt szó van, hogy egy emberi élet alatt milyen mennyiség az, amit megfelelő hozzáállással, megfelelő mesterrel egy ember el tud sajátítani egy élet alatt, és akkor rájön az élete vége felé, és én ezt már meséltem nektek, és tanúsíthatom, hogy Pandit Ravi Shankar is mondta, hogy úristen, hogy hát mennyi minden van. Tehát rájön arra, hogy kevés az idő, ami neki adatott, és még mennyi mindent lehetne. Szóval borzalmas dolog, meséltem nektek Bábáról, Gusztáv Aladdin Károly mesteréről, aki azt mondta be, egy interjút készítettek 100 éves kora körül, hogy hát csak egyetlen hangot tudnék úgy megfogni, egyetlen hangot, ami kifejezni az Istenhez való közelességet. Mondja ezt, miután tanult 90-valahány évet, a kora legnagyobb mestereinél játszott az összes hangszeren. Ugyanolyan erős kultúrát hoz, amit mondjuk az európai klasszikus zene képvisel. Nem megtanulható egy-két órán belül, egy-két éven belül, mint hogy ő se egy-két éven belül tanulta meg, mai napig is jár vissza fejlődni, szívni magába az energiát, ami ott kint van. Ugye itt a tudás átadásáról van szó, és az a tudás átadásnak egy nagyon más módszeréről, ami egy szóban úgy, vagy több mondatban úgy fejezhető ki, hogy a kotta mellőzésével hogy lehet valamit fejben tartani, és amit tudásnak nevezünk. És ez tulajdonképpen a lényege az indiai klasszikus zenerendszer átadásának, hogy kotta hiányában hogy tudunk ez egy orális tradíció, verbális zenekultúra, hogy lehet átadni valamit egy adott pillanatban. Ez viszont az kell, hogy abban az adott pillanatban az illető jelen legyen, és ha jelen van, akkor nem akármilyen szellemi állapotban legyen jelen, hanem nagyon fókuszált, koncentrált állapotban. Az európai metódus, ez valahogy nem fogott meg, nem tud elragadni. Pont ez a kotta írás, akkor az stb. Szólfél zenelmélet, amitől mindenki írtózik, vagy nem tudom, rázza a hideg, na, hogy ez itt teljesen máshogy van. Takatini. És ez is sokkal nehezebb, ugye, mert nem mondjuk ki mindegyik alkotó részét, hogy Takatini, vagy Takatini, hanem Tadingenatom, bocsánat. Tehát sokkal nehezebb mondani. Igen ám, nézzük meg így. Tadingenatom. Most csak itt adtunk, ta-ding-gén-atom. Hogy dobos vagyok, inkább zeneileg tudom ezt használni, hogy amit tanultam, azokat a motivumokat, mondatokat átültetni a dobszerkóra. A dob felszerelésre, de biztos, hogy fogom tudni használni, mert már most érzem, hogy mások jutnak eszembe, vagy bele tudom fűzni valamibe. Nagyon jó, mert kinevel egy olyan réteget, akik többet és jobban fognak érteni a klasszikus zenéhez, ez kétségtelen.
fatalista vagyok, ezt mondtam neked, így kezdődött. Volt egy akusztikai élményem, nyilván nem véletlen, hát persze. Kettesen volt énekből, zongoráztam, aztán később persze volt zenei tehetségem, de lusta dög voltam. Mind a mai napig szeretem a nyugati klasszikus zenét, imádom a Mozart szonátákat, sok mindent nagyon szeretek, hallgatom. Ez lett a sorsom az életem. Jó, akkor ennyi lett már. Zárjuk el a zenedolgot.